Hello évfolyam! 58 évvel ezelőtt a vizsgák után tartottuk első bulinkat. Túlvészeltük az első fél évet, akik megmaradtak, örömükben egy évfolyambulit. Évfolyambulin vettek részt. Erre a kollégiumra, ami kollégiumunk volt, már rá sem ismertek. Csodálatosan felújították a háború előtti állapotára. Egyelőre még üres, de hamarosan valakik beköltöznek. És csodálatos a vár. Mátyás templom hatalmas tornyával, és a halászbástya. Rengeteg turista. Hess András tér, Hilton szállóval. És akkor irány a Hadik szobor. Még egy kis visszatekintés volt kollégiumunkra, Szent Háromság szoborral, Mátyás templommal, halászbástyával, és irány a Hadik szobor. Tavaly óta volt Fehérgaram vendéglő, amely Jimmy Oliver nevet vette fel, birtokba vette a szobor előtti terület egy részét, de azért nem jöttünk össze olyan sokan, hogy ne férnénk el, úgyhogy gyülekezünk, várjuk a létrát, a smirglit és az itókát, és törekedünk arra, hogy fényes legyen, fényesnek kell lenni. A kollégiumnak adományoztuk a többnek a másolatát, mint olyat. Ez időközben valami baleset érte az eredetit, de csináltattak egy újat. Itt pedig a régi fölavatásnál, itt pedig egy vers, amit azt hiszem már jó párszor hallottatok, amelyik az egyik villamosmérnök srác csinálta, ő a 77 és 82-es évfolyamban járt, Bagita Gábor, és Laca, el tudod olvasni szemüveg nélkül, nem? Én de van szemüveg. Na, Valószínű. Laca. És akkor itt van. Itt. Minek vörög a telefon? Vietnámi csoport csöngeti a meghívót. Óda a lóhoz. Óda. Büszkénül nyergében a jó öreg Hadik, néki minden évben tisztesség adatik. Megkezdődik a csiszolás. Elsőnek Guszti vállalkozott a felmászásra, és azt a bardaságot elkezdi fényesíteni. Reméljük, mire mindenki egy kicsit fényesít. Én csak megadom az alapot. Igen, alakul. Következő. Mind a vadnyugati kocsmában. Ide szemből aszimmetrikus, mert az fényes, a másik meg matti. Sarok is nekiáll. Mekkora sikerrel. Szép lesz. Szép munka kell. Illetve ki volt? Boráros Andris? Boráros Andris, nem a sarok volt. Az előbb összekevertelek Boráros Egyen Andrissal. mennyi följebb, egyen mennyi. Úgy. Jó lesz? Magasabbról esett. Legközelebb drónt hozunk. Magasabbról esett. Jó, nem kell sokat, csak majd a végén megcsiszoljuk.
Most éppen nem süt szembe a nap, valamennyit lehet talán látni. Nagyon jól csinálja. Sorry, excuse me. Mondtam neki, hogy a barátján gyakorolt otthon, vagy mitől? Hát a hele helyett végül a csizmájára került a koszorú. Bízunk benne, hogy jövő évig kihúzza. Irány a Hess András tér, megyünk a táblavatóra. A halászbástya, a Mátyás templom, Szent Háromság tér a szoborral, az újjáépített saroképület, amely romos volt a mi időnkben, aztán egy nagyon ronda házat építettek ide, és most eredeti formát próbálták újjáépíteni. A csodálatos hintos bejárat és Hess András tér. Kollégiumunk volt belső udvara, mi csodálatos lett. Nem megyek be, csak idáig. Igen, sose használhattuk a belső udvar, soha. Hát, akkor le volt zárva. Hilton szállóval szemben, a Hess András téren található az emléktáblán. 56-ban a Műegyetem központi diákszállója egyik fordulópontja volt a diákság októberi megmozdulásának és a forradalomnak. De amit mi állítottunk, az egy még szebb tábla, ami úgy szól, hogy ebben az épületben működött Budapesti Műszaki Egyetem diákoknak és villamosmérnöki karának kollégiuma. Ja, hát én vagyok az alapító. 1954-1981. Ezt a táblát Jó napot kívánok! diákok emlékére az öreg diákok alapították 2002. május 4-én. Puszti elhelyezi egyelőre ideglenes szögre akasztva a koszorút. Várjál! Várjál. Gyere le, azt odébb tesszük a létre. Ez fog meg. Megfogod. Te, leszállsz, idébb rakjuk, és akkor... Igen. Neki vetkőzöm a melónak, mindig neki vetkőzök a melónak. Meg lehet kapaszkodni ebbe a... Nem. Abban nem. Forogjon a víz. Ott már eléri. Igen. Azért a BM hírekben benne lesz egy szolgálatátadásnál. Igaz, Zoli? Szolgálatátadásnál bejátsszák ezt. Reméljük. Azt meg elkérik tőled, mint titkos dokumentum. De meg az arcfelismerő kamera alapján mindben lesztek estére gyűjtve. Az biztos. Nézd meg. Bízunk benne, hogy nem, és bízunk benne, hogy Béla elintézi a kampót is, és lehet, hogy még a belügyminiszter úr engedélyt ad, hogy a díszterembe tartsuk az egyik évfolyam bulinkat. Zolikám, ha én leszek a belügyminiszter, én azonnal kiadom. Ez az első intézkedése. Maradj még egy kicsit, A Csenti reménykedik. Fekete Holló, taknyos varjú vendéglőnk. Mi a taknyos varjúhoz jöttünk? Tessenek helyet foglalni. Elég puccos lett a előtere, kerthelyisége.
bejöttek, megitták bele. Soha Belső hangulata majdnem a régi. Egy kicsit ez is puccosabb lett, de hiányzik a Taki bácsi féle patkány, amelyet a Sörös Korcsóval annak idején megölt. És hát egy kicsit nagyobb lett, mert meghátulra került a konyha, és ez a rész is, hogy úgy mondjam, söröző lett. Egy évfolyam bulit is nyugodtan lehetne itt tartani, sőt, meggondolandó. Akkor nekiállunk, most sörözünk egyet, és át fogjuk adni mindjárt a van ilyen az életben. roklevelet. Nagy, Igen. Akkor még a fiatalember, és akkor ott még kettő lesz? Ott kettő, és ide még... Oda meg egy korsó. Az oda csak pohár. Igen, jó. Sajnos, hogy én megcsináltatom egy ilyen merített papírra újból az egészet, és átadjuk, de ez marad jövőre. Mindig van egy következő év, nálad van a gyűrű, ugye? Igen. A múltkor kialakult... Egy sörén mindenkinek megmutatom a gyűrűvel jön, 30% kedvezményt kap. Tessék? Aki gyűrűvel jön, a múltkor kialkottuk, 30% kedvezményt kap. Gyere! Hol? Mi van? Ide tessenek a páncákhoz, vagy mi?